saját szavak. Drága fiam, elhatároztam, naplót írok a gyerekkorodról, hogy majd felnőttként legyen mire visszaemlékezned. Már 7 éves korodban megtanultál kottázni, amit sokkal szívesebben gyakoroltál, mint a betűvetést. Ekkor határoztam el, hogy minden lehetőséget megadok, kivételes zenei tehetséget fejlődéséért. Most 13 éves vagy, és rengeteget gyakorolsz az első komoly fellépésedre, ami Sopronban lesz. Szia! Szia, kisfiam. 4 órakor indul a vonatunk Sopronba, úgyhogy lassan kezdj el összepakolni. Rendben, csak még játszom egy kicsit. Soha semmire nem voltam olyan büszke, mint rád. Leírhatatlan érzés volt, amikor téged hallottalak játszani, és a közönség arcát elnézve ezt ők sem gondolták másként. Lehetsz te bárhol a világon, akkor is magyar leszel, ahogyan én is. Nem ismerek nagyobb boldogságot, mint azt, hogy Franciaországba és Angliába való utazásunk előtt ragaszkodásom és hálám jeléül drága hazámnak is bemutathattam. Nagyon büszke vagyok rád, fiam. Köszönöm. Nekem most mennem kell, de este találkozunk. Siessünk, mert elkésünk. Pillanat. Liszt Ádám naplója sajnos elveszett, azonban a francia Joseph Dortig zenekritikusnak köszönhetően számos idézet fennmaradt belőle. Ezekből az is kiderül, hogy Liszt nagyon beteges volt. Egy alkalommal szülei még a koporsót is megrendelték, mivel halottnak hitték.